Ajándékkal érkezett egykori iskolájába dr. Nyitrai Zsolt, mint mondta, október 22-én otthonában látogatta meg Wittner Máriát, aki az 56-os forradalom és szabadságharc eseményeiben már az elejétől részt vett. Így, mint az országgyűlési képviselő fogalmazott, egy igazi szabadságharcos által készített nemzeti színű zászlóval érkezett a fiatalokhoz. Hozzátette, szeretné, ha ez a jelkép is ösztönözni a gárdonyisokat arra, hogy mindig küzdjenek céljaikért. Az iskola igazgatója szerint is méltó helyen lesz a lobogó az intézményben. A zászló valószínűleg a 325 éves évfordulónk alkalmából készített kiállításunknak a részét fogja képezni. Méltó helyét talán az most felújított ünnepi és átadott folyosóra helyezzük el, és itt talán minden diák találkozhat vele. Nem szeretnénk eldugni, a diákoknak hozta képviselő úr ezt a zászlót. A Gárdonyiban egyébként már emlékeztek 56-ra, ünnepség sorozatot szerveztek a szabadságharc évfordulójára.